helyzet, hogy a kék szalagon végül beneveztünk, sokáig hezitáltunk, hogy mi legyen, de végül úgy döntöttük, hogy a Szent Fülöp képes erre a feladatra, hogy a kék szalagon. De Jézus elével 4 óra előnyt kaptunk, hajnali 5 óra van. Mindjárt föl kell a nap. 3 óra 40 percet aludtunk, mert tegnap ki kell próbálnunk az összes pálinkát. Úgyhogy gyakorlatilag hasítunk, amit látszik, hogy dagadnak a vitorlák, lobog az át. Előbb mondjuk a Marcival vitatkoztunk, hogy most hátra vagy előre megyünk, és Gimes Fesztiválra megyünk. Tényleg? Már majdnem ott vagyunk, már csak egy 120 kilométer lesz. Vegyétek át a kormányt! Átvettük. Itt vagyunk korán reggel Tihanyba. Tegnap voltunk a fesztiválon. Voltunk a fesztiválon. És nagy szél volt, és lefújta onnan a gatyát. A Marciét. Az enyém beakadt oda. És a Marci fél óráig keresi. Mesélj, Marci, milyen ott? Leír a lábam az oké, de iszonyat puha iszapta az alján. Plusz szúros hímár térdig ér legalább. És melletted kis halaskák úszkálnak. Amit a... Várjál, kiemelem a nézők kedvéért, menjen. Csákjázom a falat. Most végig kell pásztázom az egészet, hogy... Úgy se lesz meg, Marci, semmi esélyed megtalálni. Előbb idejött egy bácsi, hogy ő egy török között keresett órákon keresztül, és nem találta. Ami 5-szer ekkora volt, mint az ötletetek. Mert a Marcinak egy kis szexi kis falatnyi fürdőgatyája van. Ne dobjad rá. Dobd oda a Marcinak. Elviszem a nádasba. Egy hős vagy. Szeg. Most... Ácsi, mi volt rajtad eddig? ...2011.
2012. július 14-e. A Spárt támogatására, Spárta, jó, ez szar volt, elkészült a Digyetorta! a Fire Thunder Boat 2000. Watermelon! Yeah. Álnévre hallgató hatalmas fákja mágja. És most vízre bocsátjuk ünnepélyes keretek között. Azt figyeld, a speciális gyufával. Meg fölbontottunk 40 000 darab dobozt és találtunk egy speciális hibásat. gyufát. Úgy éreztük, ez méltó lesz az indításhoz. Bazd meg! Szétég a kezed! Jó, jó, jó. Jó, Balázs, csak gyújtsd meg! Ne fújd el! Jó, de nincs, elfogyott a gyufánk. Hol van a maradék Innen ki gyufa? lehet venni, de ez mi van? De van öngyújtóm. Meg mi lenne, ha kiveszünk innen egyet? Ne, azt nem lehet. Ahogy már beépítettük, azt már ember Na, szét itt ne van, válassza. elkizettem. Akkor jó. Most ezt veszed? Hopp. Ó, figyelj, indul a... Jó lesz ez, Balázs. A szimuláció. De nézzek, ez mi már? Ne olyan agresszívan! Ahogy innen kezdtük. Én nyújtom meg! Én nyújtom meg! Jó? Lefele tartsd a gyufát. De akkor megég a kezem. Nem baj, nem baj. Indul! Hajó! Leindul! Várjál! Téré! Megállt? Jól láttam? Nem, tovább ment. Ó! Hát ez gyönyörű. Hát az SBG. Most majd jön a finálé, nem kell. Azért nagyjából 1 óra lesz. Mert úgy érzem, ebből gyorsítás lesz. Nem tudom, én már foszformérgezést kaptam. De jó. Azért nem gondoltam, hogy ekkora lángja van. Nézzek, már mindjárt begyullad a torony. Én szalmaszerelem volt. Második etap elaludt. Nem baj, majd oda összevágjuk a kettőt. Ez sokkal jobb így középen, mert így mit kell? Mi ez a szám? Ez a szám után mi jön? Nem kell megnézni csak. Az már meg lesz. Na. Az mitől maradt még annyi ideig? Milyen a finálé? És így messze engedem, jó? Ennyi volt? Ennyi volt! De ez jó. De kémény az füstöl, yes. Nézzük. Meg az egész DJ. Wingardium Leviosa, Wingardium Leviosa, Wingardium Leviosa, Avada Kedavra. Kémény kidőlt.
van széljelzőnk, elég faja. Arra fújasztunk. Amúgy mi haladunk, az a figyelj, zsinó. Nem nagyon, de haladunk. De jó lég.